Jó estét kívánok! Szeretettel köszöntöm vendégeinket itt a B32 Trezor Galériában, Földi Kinga kiállításán. Szeretettel köszöntöm a művészt. Köszöntelek, Kinga, nagy szeretettel, és át is adom neked a mikrofont, mert hogy Kinga magának nyitja meg a kiállítást. Köszönöm szépen. Köszönöm, hogy eljöttetek ezen a szép novemberi hétköznapi estén. Már egy ideje sejtem, hogy most lesz a megnyitó. Egy éve kezdtünk egyeztetni róla Szonyával, és akkor úgy gondoltam, hogy igazából nem lesz vele túl sok dolgom, mert van elég tárgyam, amivel meg tudom tölteni a galériát. De aztán annyi sok minden történt közben, hogy gyakorlatilag minden tárgyat bemutattam valahol, és akkor így tavasszal rádöbbentem, hogy ez itt nem lesz jó, új tárgyakat kell készítenem. Ami egy kicsit nyomasztó volt, mert elég rövidnek tűnt a határidő. De valahogy ezek a szituációk mindig kihívások számomra, és akkor arra gondoltam, hogy ez egy nagyon jó alkalom arra, hogy kidolgozzak egy témát, ami már régóta foglalkoztatott. Én tavaly készítettem egy szobrot, aminek Hámló Burok a címe, és kezdetben ez egy formai kísérletnek tűnt, aztán ahogy együtt éltem vele, úgy ahogy a többi szobromnál is lenni szokott, úgy nézegettem, egyre több mélyebb jelentéssel telítődött ez a tárgy. És ezek mindig új oldalukat mutatják meg számomra is, és visszafelé tudom felfejteni, hogy az adott élethelyzetben miért éppen azok a formák voltak, amik megragadtak. Miért éppen ezeket formáltam meg. A szobraim bár természeti formák által ihletettek, de mindig mesélnek valami másról is. Ezek mindig nagyon személyes jellegű témák, amelyek nem feltétlenül tudatosan jelennek meg a munkáimban. Gyakran előfordul, hogy a nézőktől kapok olyan visszajelzéseket, hogy olyan gondolatokat, emlékeket mesélnek nekem, amiben én is beleborzongok, mert olyanok, mintha a sajátjaim lennének. És ezeket valahogy öntudatlanul építem bele a munkáimba. Erre nagyon alkalmasak egyébként a monoton munkafolyamatok, ezt ajánlom mindenkinek, mint például a piézés. Ezeknek a hajtásoknak a sok méteren keresztül való levarrása, hogy egy kedves építész barátom számolta. Az egyik tárgynál kilométer hosszú varrások voltak, mire összeállt egy tárgy. És én arra gyanakszom, hogy ez alatt a munkafolyamat alatt egy olyan meditatív szituáció tud létrejönni, amelyben megnyílnak olyan csatornák, rég eltemetett gondolatok és emlékek felé, amik így felszínre tudnak kerülni, és végül tárgyakká transformálódnak. Ez jellemezte az összes eddigi munkámat, viszont erre a kiállításra készülve volt egy vezérfonalam, egy téma, ez pedig a burok volt. A munkafolyamat nagyjából ugyanaz volt, csak ezt a témát szem előtt tartva dolgoztam ki a tárgyakat. Ez azt kell, hogy mondjam, egy nagyon nehéz és megterhelő folyamat volt, mert valóban felszínre kerültek olyan emlékek, amiket tudatosan temettem el magamban. De hogy ezek előkerültek és tárgyakká formálódtak, egy kicsit el is párologtak, és már nem az én lelkemet nyomasztják, hanem mindenki másé. Közben lesz feldolgozás is, és a végén feloldás, mint egy jó népmesében. És az, hogy a burokból gubóvá alakult a kiállítás tematikája, az arra a különbségtételre utal, hogy a gubó az egy átmeneti állapot. Egy védett hely, ahol belül azért nagy átalakulások zajlanak. A gubót a benne lakó jó részt saját maga készíti.
Az ember minden életszakaszában előkerülhet egy ilyen gubó szituáció, amikor begubózik, védelemre, elvonulásra van szüksége. A kiállítás központi eleme egy nagyméretű tárgy, amelybe valóban bele lehet bújni. Itt összekapcsolódik a téma által sugalt ölelő formavilág, és az a régi vágyam, hogy olyan méretarányban tudjak dolgozni, ami emberléptékű tárgyak létrehozását is lehetővé teszi. Ez a technológiai kíváncsiság, és az a gondolat, hogy a tárgy olyan közelségbe kerüljön, hogy az ember egyé tudjon válni vele, együttesen támogatta ennek a szobornak a létrejöttét. Amikor 4 évvel ezelőtt elkészítettem az első kiézett sejem szobromat, akkor volt már mögöttem egy 10 éves öltözék és jelmeztervező imót, és akkor tudatosan próbáltam eltávolodni az emberi testtől. Olyan önálló tárgyakat szerettem volna létrehozni, amik önmagukban értelmezhetőek. Ez a nagyméretű gubó egy kicsit visszakacsintás erre az időszakra, a ruhaszobrok, hordható szobrok felé, hiszen a burkolás, a ruhák, azok szintén egyfajta gubót, egy védelmező, körülfogó közeget jelentenek. Aztán eljön az az idő is, amikor az ember szeretné levenni a gubóját. Szeretne elválni attól a buroktól, ami már nem védelmez, nem nyújt biztonságot, inkább korlátoz és elzár a külvilágtól. Ilyenkor megtapasztalhatjuk, hogy mégsem olyan egyszerű a megszokott burkunkat levetni és hátrahagyni, még ha hogy csábító is a gubón kívüli világ. Néha pedig kifejezetten rémisztő tud lenni, ha ezt a gubót nem saját döntésünk alapján hagyjuk el, nem mi fejtjük fel óvatosan belülről, hanem kívülről tépi szét egy külső erő. És hogy aztán ezt a sebet be tudjuk-e gyógyítani, befoltozni a burkot, az megint csak nagyban múlik azon, hogy milyen volt a gubón belüli bábállapotunk. És ha már gubó, és az én tárgyaim, akkor szerintem már sokan sejtik, hogy mi az anyag, ami behálózva körülfonja ezt az egészet. Az a leggyönyörűségesebb alapanyag, amit minden textilesnek összefut a nyála száján. Ez a hernyósejem, közelebbről a santunksejem, ami engem teljesen elbűvöl a színeivel, a fényével, a ragacsos tapintásával, hogy vannak benne ezek a kis fonalegyenetlenségek. Amikor kiterítek egy sejmet, akkor ezek a rétegek össze vannak tapadva, és már a hangja is, ahogy szétnyílik, az valami csodálatos szerintem. Úgyhogy nem véletlen, hogy az ember mindig vágyakozott a sejem irányába. És eszembe jutott egy könyv, amit olvastam régebben, Alessandro Baricónak a Sejem című könyve, amit most próbáltam újraolvasni, de végül nem volt rá időm, csak egy összegzést olvastam, amiben megragadott egy mondat. Belehalni a vágyódásba olyasmi után, amit soha nem fog az ember átélni. Ebben azért van egy kis melankólia. De azt gondolom, hogy mindenki életében lehet egy ilyen tárgy, egy anyag, mint a sejem, vagy egy ember, egy érzés, vagy egy elszalasztott élmény, ami után reménytelenül tud vágyakozni. Kicsit erről is szól ez a kiállítás, hogy képesek vagyunk-e a vágyaink után menni, ki tudunk-e lépni a kényelmes, megszokott közegünkből, hogy kövessünk egy álmot. Mert hiszen a selyemlepke hernyója egy saját maga által létrehozott védett környezetben, békében, elzártan tud fejlődni, hogy átalakulva végül egy másfajta minőségű létállapotban tudjon kilépni a világba. A kérdés az, hogy mi emberek képesek vagyunk-e kilépni a külvilágba, hogy felismerjük-e, amikor eljön az a pillanat, hogy nem maradhatunk tovább,
az is kérdés, hogy ez a bubó elenged-e, hiszen a selyem rendkívül erős anyag. A szakító szilárdsága erősebb, mint az acélé. Golyóálló mellényeket készítenek belőle, de védelmez is. Hidegben melegít, melegben hűsít. És ha megsértjük magunkat a nagy szabaduló akciónkban, akkor kötözőanyagként, flastromként gyógyítja a sebeket. Ugyanakkor, ha a selyemre, mint finom szálra, filamentre gondolunk, akkor inkább a sérülékenység, finomság szavak jutnak eszünkbe. Mert a bubó sérülékeny. Nem mindig tud megóvni bennünket a kívülről érkező támadások ellen. Ha erőszakkal felszakítják, annak bizony nyoma marad a bentlakozón is. Ez a kettősség megjelenik a kiállított munkákon is. Egymás mellett vannak jelen a kemény páncélszerű felületek, és helyenként a szétszálazott fényes selyemszálak sérülékenysége is láthatóvá válik a feltépett diét mentén. Már saját élmények alapján épül fel ez a kiállítás, azt gondolom, hogy olyan témafelvetésekkel találkozhattok, ami nem csak az én sajátom. Bízom benne, hogy ahogy nekem egy önmegismerő, öngyógyító folyamat volt a tárgyak elkészítése, a velük bennük való együttélés, úgy másoknak is ismerő szituációkat hordozhat. És azt kívánom mindannyiunknak, hogy képesek legyünk magunknak olyan bubót formálni, ami védelmez is, de meghagyja a szabadságunkat. Megtart, ha támaszra van szükségünk, de elenged, ha nem akarjuk, ha menni akarunk. Köszönöm szépen, hogy eljöttetek, és ha már körbenéztetek, azt szeretném, hogyha ezekkel a gondolatokkal újra megnéznétek a tárgyakat, és kíváncsi vagyok, hogy kinek mit tudnak adni, milyen gondolatokkal vagy érzésekkel mentek haza. És köszönöm szépen a P32 galériának, hogy serkentette ezeknek a tárgyaknak a létrejöttét. Jó nézelődést kívánok! Köszönöm szépen!